Megtaláltam a hibát, annyi volt a probléma, hogy itt nem értékadót írtam, hanem az R betűt lefelejtettem, és ezért már értelemszerűen egyből hibát adott. Hogyha most nyomunk neki egy méket, akkor itt látjuk, hogy mindent legnagyobb rendben talál. Oké. Ennek kell lennie, hibát is kezeltünk már, tehát hogy esetleg nektek előfordul egy ilyen, hogy ti gépeltek el valamit, vagy nagyon bezavar az, hogy az én változó neveimmel akartok ti is dolgozni, miközben a tiétek teljesen más. Az is előfordulhat, mindegy, tudjátok kezelni a hibát, nagyjából tudni fogjátok, hogy hol kell kezelni, és ugye magát az kiírja, hogy hol van egy ilyen. Tehát, hogy itt van, hogy például bead 2.y, tehát tulajdonképpen abban a fájlban kell keresni a hibát. Jó, nyissuk meg azt a mappát, amiben ezek a tesztfájlok vannak. És itt az egyestől, ugye ezek okék lesznek, lexikások, most ugye csináltuk a szintaktikusat, és a szintaktikus az egészen eddig fog tartani a 15-ig. Ezt akkor másoljuk ide be. És akkor kezdjük el őket lefuttatni. Ugye ebben a Makefile-ba ugye mi megadtuk azt, hogy ezre a bead 2-re fogunk hivatkozni, és emlékeztek még a flexes lexikás elemzésnél, ugye megmondtuk, hogy itt a -o jel után, amit írunk, ez egy ilyen exe file lesz, és tulajdonképpen arra hivatkozva tudjuk majd ezt az egészet futtatni, és ugye ez is ugye compiler név lett, tehát bead 2, ezért azt fogjuk írni, hogy pont per bead 2, szóköz 01.ok file. Lefutott, az utolsó sor. Ugye az utolsó sor az itt ilyen esetben azt jelenti, hogy a start az S betűből való levezetés, ugye hogy a programnak a vége. Feliratot megtalálta. Jó. Nézzük végig. 2-es is megvan. 3-as is megvan. 4-es is oké. 5-ös is oké. 6. 7. Rendben van. Az oké fájlok azok rendben vannak. Akkor nézzük meg ezeket, amiket nekünk most itt hibákat kell, hogy adjon. Ez a 10 pont szintaktikus kötőjel hibás. Oké. És akkor nézzük is meg, hogy milyen problémákat talált itt. Program jó kezdődik, van első is, program vége is, viszont ugye, hogy megbeszéltük, hogy ebben a nyelvben utasítást kötelezően meg kell adni, és mivel ez hiányzik, ezért hibát ad. Itt látnunk kell, hogy azt írja, hogy szintaktikai hiba, és ugye az egyes az azt fogja jelenteni minden esetben, hogy az első sort követően van valami hiba. Jó. Nézzük meg. Itt nézzük meg őket. Utasítás rendben, viszont azt tudjuk, ugye a nyelvből megadtuk, hogy az utasítást kulcsszót mindenképp egy utasítás listának kell, hogy kövessem, itt viszont nem szerepel semmi. Hiba. Itt nincsen programnak vége, ugyanis ez komment. Nincsen rendesen zárójelezve, hiányzik a csukó zárójel. Itt az a problémája, hogy mivel megadtuk azt, hogy az egyenlőségi jel után egy kifejezést kell, hogy kapjon, egy számot, vagy egy igazi értéket, egy ilyesmit, itt nem szerepel, ezért ez hiba.
Utolsó. Ha már adtunk meg olyan kulcsszót, hogy változók, akkor azt utána annak követnie kell valaminek. Hiba. Jó. Tulajdonképpen akkor végeztünk. Minden teszt esetten meg vagyunk. Ezen az oldalon lehet feltölteni. Bejelentkezünk. Beadra. Én feltöltöttem nem olyan régen, és már át is ment a teszten, tehát új megoldásra rákattintatok. Én is rákattinthatok, maximum kilépek belőle. És ugye itt adja meg, hogy mire van szükség. Kell neki erre az elfájra, ennek a tartalmára, ugye Ctrl-A, Ctrl-C, oda meg, ide meg Ctrl-V. Ezt követően 3 darab hashmark-jelet írunk alá, utána kell, hogy következzen az Y fájlnak a tartalma, utána ennek a parser H header fájlnak, utána ennek a parser IH-nak, és végezetül pedig ez a bead2.cc-nek kell a tartalma. Nem ezt a gombot akartam nyomni, itt van, ebbe van a main. Jó, itt a legalján pedig, hol a legalján, nagyon elmentem, úristen, hol járok. A beküld van, és amikor bekülditek, akkor nektek is valami ilyesmit fog kiadni. Persze az, hogy feltöltöttétek, és akkor utána egy automata ezt lefuttatja, és akkor kiírja, hogy átment a tesztem. Jó. Hogy ZH mi lesz, azt nem tudom. Ugye, ahogy mondtam, én igazából nagyjából ilyesmire számítok, hogy valami valósítsa meg valami string nevű valamit. A harmadik beadandó, ahogy én azt sejtem, az arról fog szólni, hogy itt az Y fájlba, hogy mi itt meg fogunk adni majd típusokat. Tehát előre definiálni fogunk típusokat, és akkor azoknak megfelelően megmondjuk, hogy milyen típusú valami követhet valamit. Erről még nem beszéltem, hogy mi ez a left. Ez a left az azt jelenti, hogy ez balra asszociatív. A mi esetünkben csak ilyet fogunk használni. Jobb asszociatív lehet például, hogyha valami ekvivalencia reláció van, tehát egy olyan karakter, vagy nem is tudom, minek nevezzem, ami ugye, hogy ez a kettő, ez így ebben a formában, egyelőre ez jobboldali, valamint maga a kifejezés, hogy ebből következik ez is egy jobb. De mi ilyeneket nem használunk. Most még egyelőre legalábbis biztos. Tehát tulajdonképpen ennyi, második beadandó kész van. Érdemes ezt az oldalt nézegetni, valamint a Robertónak a programozási PDF-eit, amiben igazából elmondogatja, hogy hogyan kell ebbe a plankba programozni. Szerintem nem lesz vele gond. Jó, akkor ennyi, köszönöm és akkor sziasztok!